első fél időt nagyon odaadtuk a Győrnek, és apró hibákból sajnos a Győr egy olyan jó csapat, nem véletlenül vezeti a bajnokságot, akik kegyetlenül kihasználják ezeket a lehetőségeket. És nem tudom megmondani pontosan, tényleg ezt ki kell elemezni, hogy mi történt az első fél időben, de azt az első fél időt odaadtuk egyértelműen a Győrnek, és 2-0-ra vezetni tudtak utána a második fél időben. Már kevés volt az, hogy egy fél időt odaadunk nekik, és utána a második fél időben föl tudunk pörögni, mert azért egy ilyen jó csapat ellen egy fél időt nagyon meghosszja magát, ha odaadjuk ezt. Igazából nem tudom, hogy egyéni hibákból született-e, vagy nem, de én még egyszer mondom, hogy ez csapatjáték, és én úgy gondolom, hogy mindenki hibázott, és nagyon sajnálom, szerintem ebben a meccsben több volt most. Úgy érzem, hogy a Győr akarata érvényesült az első fél időben, sokkal többet birtokolták a labdát, és ennek meg is lett az eredménye, hogy a 2-0-val fordultunk a második félidőre. Úgy gondolom, hogy azért a második félidőben egy picit javult a játékunk, és többet tudtuk megtartani a labdát, de sajnos ugye mi kaptuk a harmadik gólt, és nem mi rúgtuk a szépítő találatot, úgyhogy ez azért mindenféleképpen befolyásolta a meccset. Én úgy éreztem, hogy azért nem volt akkora nyomás a mi kapunkon, ugye lőttek egy viszonylag szerencsés gólt, az első gól, ugye a Máté elé visszapattantott egy összecsapás után, és utána lőtt egy ilyen bepassz. Hát utána értelemszerűen egy kicsit feljebb kellett tolnunk, kicsit jobban fönn voltunk, és ezáltal a Győrre nyíltak területek értelemszerűen persze, hogy veszélyesebbek voltak. Hát sajnos nem volt bennünk annyi kreativitás, meg plusz, amit a támadó játékot be tudtuk volna fejezni az akciókat. A Győr nagyon jól lezárta a területeket, be kell vallani, hogy jobban futballoztak ma, és megérdemelten nyertek. Számítottuk rá, hogy egy nagyon erős csapat érkezik most hozzánk, nem véletlenül az első helyezett most a bajnokságba. Sajnos ez most nem sikerült az újabb bravúr itt hazai pályán, úgyhogy mi is nagyon sajnáljuk, hogy elveszítettük a veretlenségünket. Ő is mondta, hogy hát ez nagyon kevés, gyerekek, úgyhogy pörögjünk föl, mert a Győr ellen ez édes kevés lesz, és tényleg fölrázott minket. Mondta tényleg, hogy pörögjünk föl, mert ennek csak még rosszabb lesz a vége, és így is tettünk, úgy érzem, azért a második fél időben már jobban futballoztunk, jött is a gól, de hát mondom még egyszer, kevés volt, nem is tudom, 15 perc volt hátra, akkor jött a gól, ugye, és utána voltak helyzeteink, lövéseink, próbálkozásaink, de kevés volt, jó védekezett a Győr, és ők nagyon jól használták ki a helyzeteket az első fél időben, amikor még kicsit leültünk, és mi meg már kevés volt, hogy utolsó fél órára fel tudtunk pörögni sajnos. 2-0-as hátrányból kicsit persze feltüzelve jöttünk ki, hogy ne beszéltük, hogy próbáljuk megfordítani az eredményt, próbáljunk mindent megtenni, hogy visszajöjjünk a mérkőzésbe. Hát őszintén a második fél időben tényleg megpróbáltunk mindent, úgy éreztem, de a Győr tényleg egy jó csapat, ezeket jól hárította. 3-0 után ugye sikerült egy gólt szerezni, akkor úgy éreztem, hogy a csapatban van annyi kis plusz, ami esetleg még tovább zárkózhattunk volna, de hát ilyen lepattanó labdák után, meg ilyen szögletek után nem pattant úgy oda a labda, ahogy nekünk szerencsés lett volna. Értelemszerűen így a Győr magabiztosan kiúzta itt a végét. Hát sajnálom, hogy így alakult, de szintén szóval nem kell itt elkeseredni, nem kell itt hatalmas csalódásba menni. Ma sajnos egy jobb csapattól kaptunk ki, megyünk tovább, eddig nagyon szépen szerepeltünk, ezért is hangsúlyoztuk azt, hogy azért csak óvatosak vagyunk ezekkel a szép eredményekkel, még azért látszik, hogy nem tartunk ott. A csapat még nem tartott, hogy esetleg így a bajnoki címre, vagy ilyesmi, ami szóba kerültek így a sajtóban az elmúlt hetekben, sajnos még nem olyan érett a csapatunk, hogy az ilyen mérkőzéseket megnyerje. De ezzel nincsen semmi probléma, tehát megyünk tovább tényleg. Jövő héten nagyon fontos, ezt a mérkőzést meg kell tenni magunkat, természetesen a hibákat biztos elemezni fogjuk, de annál fontosabb dolgunk van, mint hogy elkeseredjünk itt jövő héten Debrecenben, egy nagyon nehéz mérkőzés lesz. Ott jó lenne, hogyha értékes pontot vagy pontokat tudnak szerezni.